Még mielőtt elkezdeném, hogy mi van a kavával, vagy bármivel, egy hatalmas köszönetet szeretnék mondani azoknak a nézőimnek, akik eleve, ugye, akik megnézik a videóimat, lájkolják, megosztják és feliratkoznak, meg minden, amire sose kérek senkit. De most először történt az, hogy voltak olyan nézők, akik támogatást küldtek nekem, anyagi támogatást a YouTube-nak a szuper köszönet funkciója segítségével, és én erre nem is számítottam, hogy ez valaha meg fog történni, és mondhatnám azt, hogy ugyan nem kellett volna, meg jaj, hagyjatok, de nem ez a helyzetem az, hogy nagyon szépen köszönöm a támogatást, és hasznos dolgokat fogok belőle venni, illetve hát már el is költöttem, várj, megmutatom. Egy Motad dobot vettem, ami ugyanolyan, mint ami most fönt van, csak ezzel nem estek. És meg kell még tisztítanom, most jött meg a postával, úgyhogy egy kis meló van vele, de nem sokára fölkerül. És minden ilyen dolog egy vagyon, úgyhogy minden segítséget nagyon köszönök, és ezúton is nagyon hálás vagyok, nagyon megható, hogy vannak olyan nézőim, akik eleve végignézik a videóimat, de akik úgy gondolják, hogy én ezeket a támogatásokat egyáltalán megérdemlem. Na most ezzel kapcsolatban viszont láttam, hogy milyen összegeket küldtek, és láttam, hogy milyen összegeket kaptam meg ebből, és a kettő közt olyan nagy a különbség, tehát a YouTube egy olyan nagy százalékot levág ebből, hogy úgy döntöttem, hogy nyitok egy Patreon oldalt, amit igaziból azt se terveztem soha, de hogy azok a nézőim, akik továbbra is úgy gondolják, hogy támogatnának, azok ezen a Patreon oldalon át keresztül tehetik meg. Ennek a linkjét a videó alá beteszem. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, és akkor most nézzük, hogy mi van a kavával. Na tehát hogy volt ez a dolog? Ott hagytuk abba, hogy levizsgázott a kava, és nagyon boldog voltam, nagyon jó, megdicsérték, nézték, fényképezték. Minden is elkezdtem így használni, elég óvatosan, mert mondhatnám úgy is, hogy szuboptimális üzemeltetési körülmények voltak. Tehát nem tudtam vele minden nap menni, de amikor tudtam, akkor így próbálgattam, és elmentem vele kb. Ilyen 500 kilométert, így óvatosan, ide-oda, és eljött az idő, hogy na, akkor most kezdjük el meghúzogatni neki, mert ugye nem lett fölfúrva, meg nem lett semmilyen gépmunka csinálva vele, de ugye szét lett szedve, meg lett bolygatva, meg ilyesmi, és ilyenkor én úgy szoktam ezt, hogy egy ilyen óvatos bejáratás kell neki megint, hadd szokják meg egymást az alkatrészek, mit tudom én. Tehát így vártam azzal, hogy én oda kenjem neki úgy igazán. És amikor úgy döntöttem, hogy na most jó, oda kenem neki, akkor nem történt semmi. Tehát nem indult meg, nem volt az a nagy megindulás, amit ezek a gépézék csinálnak, hanem helyette egy ilyen hang jött, ilyen. Na most ez, kopogásos égés, detonál a motor, úristen. Most ez két dolog tudja okozni, az egyik, hogy túl szegény a keverék, tehát kevés benzint kap, a másik, hogy esetleg nagy az előgyújtás. Az előgyújtást nem lehet állítani, tehát ez fixen van egy ilyen jeladó, és akkor az egész teljesen állíthatatlan. A benzint azt lehet állítani, ugye, fúvókákkal, meg egyéb ilyen karbi beállításokkal. Úgyhogy igen, lehet még ilyen, hogy falsot szív valahol, ami ugye megint ugyanaz van, hogy szegény lesz tőle. Tehát úgy döntöttem, hogy megnézem a karbikat, mert mi más lehet. És azt láttam, hogy én, mikor összeraktam, valamit benéztem. Ugyanis itt vannak
a könyvben a karbik, és nekem 2 szett karbin volt, 2-ből csináltam egyet, és ami megmaradt nekem fülfúvóka, a 114-es. És én úgy emlékeztem, hogy amit betettem, az ilyen 98 vagy 100, vagy valahogy ilyesmi körül lehet. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy beteszem a 114-est, mert ez van. Ennek sajnos a tűje, ami van, a tű az nem állítható, teljesen állíthatatlan, egy fix nem az, mint a Simpsonnál, vagy még ugyanennél a GPZ-nél is az 1 évvel vagy 2 évvel azelőtti verzióknál még állítható a tű, ugyanígy, hogy kiveszed, és akkor van egy ilyen kis lapka, amit beraksz, lehet ilyen, tehát lehet állítani a magasságát. Na, mindenki látott már ilyet, aki nem, annak majd egyszer megmutatom. De ennél a TK27-es karbinál nem lehet állítani, és azt írja itt a könyv, hogy 114-es főfúvóka kell bele, amiből nekem pont az asztalomon pihent egy szett, és gondoltam, hogy akkor ezt berakom, meg egybe átnézem, hogy mi van velem, miért nem kap benzint ez a motor. És még jó, hogy szétszedtem. Tehát megint le kell venni a karbit. Ezt én úgy szoktam csinálni, hogy hátrahúzom a légszűrőházat teljesen, gyors kötözővel, szépen ide a vázhoz így odahúzatom, mert itt minden milliméter számít, és akkor ki tudom húzni így oldalra, miután ezeket a bilincseket meglazítottam. Már nem emlékszem, hogy hányas fúvóka volt benne, de most kiderül. Ma mindjárt kiderül. Hát ez is 114-es, ami most benne van. Ezt nem hiszem el. Na, végeztem itt egy kis munkát, ugyanis azt találtam, hogy egyformán viselkedett, meg a másik 2 is. Tehát ezt ha felnyomom, akkor szép lassan jön vissza. Hallani, hogy tolja ki a levegőt. Ez semmit nem csinál. És a 4-es és ugyanez volt, ugyanígy csinált, mint a 2-es. Kicseréltem a membránt, ez volt benne, betettem egy másikat, és azóta ez így jó. És akkor azt találtam ki, nekem nincsenek hozzá műszereim, meg ilyenek, csak én vagyok, meg a karbi, hogy ha ezt így megfújom szájjal, akkor ennek föl kell jönnie. Úgyhogy nézzük csak meg. Nem tudom mit látni. Aha. Jó. Ez is. Ez nem csinál semmit. Szóval az van, hogy ezt kicseréltem, ez most már jó, de ez nem csinál semmit, ezt hiába fújom, úgyhogy ezt szétszedem. Most lukat a másikon se láttam, tehát ezen se biztos, hogy látni fogok fizikailag lukat, átvilágítottam lámpával. De nem láttam, beteszek helyette egy másikat. Még jó, hogy mindenből van 2. Nem tudom, mi látszik belőle, de az van, hogy ezeket azért nem tettem be. Tehát mikor összeválogattam az alkatrészeket, ezeket azért selejteztem ki, mert látszik, hogy a tű meg van kopva. Úgyhogy azokat tettem be, ahol a tű nem volt megkopva. Itt vannak itt a másik 2. Ez is meg van kopva, és ez nincs. Ez volt benne. Tehát ez volt benne a motorban, úgyhogy azt csinálom, hogy ezt a nem megkopott tűt átteszem egy másikba. Mindjárt megnézem, hogy melyik a legjobb, és megnézzük, hogy mi az eredmény. Azt ki kellett ott csavarni, hát egy kézzel vagyok, úgyhogy csak így tudom megmutatni, mert ezt már kitekertem. És lehet látni, hogy ez a tű, ez nem állítható. A korábbi típusokon úgy van, mint a Simpsonon is, hogy itt vannak ilyen kis rovátkák, és akkor ezt át lehet tenni különböző magasságokba, de ennél a típusnál TK27-es, ha jól emlékszem, ezen csak egy állása van.
Úgyhogy ez a jó tű, ezt fogom áttenni valamelyik másikba mindjárt. És most már ez is fölmegy. Elég lassan jön vissza, még függőlegesen nem. Jó, tehát ez a kettő meg sem mozdult. Úgyhogy hát, hogyha ezzel meg is oldódott a dolog. Most a karbit betenni nagyon egyszerű. Első lépés, hogy beakasztjuk a gázbovdent, mert ez később elég nehéz. Nem lehetetlen, én megcsináltam, csak nehéz. Oké. És akkor ezt az egészet betolom az anyádat. Én nem tudom, hogy ennek ez az egyedüli helyes módja. Ha tudtok más megoldást, írjátok meg kommentbe, de nekem ez működik. Hogy ezt ide betolom egy kicsit kifordítva. Utána ezeket a gumikat összenyomva, mármint ezeket, mert ennek feszül neki, beforgatom. 1, 2. Így. Helyükre csúsztatom. És most már csak egy határozott mozdulattal be kell nyomni. Jó, be kell nyomni. Egy. 2. Így. Jó, bovden be van akasztva, a gáz könnyen jár. Ezeket érdemes megnézni meg előtte. És most, hogy így ez benn van a helyén, azt elfelejtettem mondani, hogy ezeket a gumikat beszoktam zsírozni, hogy könnyen belecsúszszan. Meghúzom a bilincseket. Na, ez megvan. Visszarakom a gyertyákat, meg a tankot, aztán lehet indítani. Ezeket a gumikat meg kell itt igazítani. Ugye lehetett látni a műveletből, hogy ha ezek a gumik itt ki vannak keményedve, akkor nagyon nagy szívás. Mert nem lehet egyszerűen, ha ez meg van keményedve, az egészet megette a fene. Még a szélsőket könnyű. Egy lapos csavarhúzó segíthet a dologban. Fontos, hogy alul is a helyén legyen, ezt majd be fogok nézni alá. Ez is megvan. Hogy le lehet vágni a kötözőket. Egy. És egybe volt az egész, ki lehetett próbálni, de hát esett az eső, úgyhogy vártam vele egészen estig. De addig még betettem azt a kis vezetéket, amit, hogyha néztétek a vizsgáztatós videót, hogy egy hibalámpa villogott a műszerfalon, ami az akku hibát jelezte. Ezt a vezetéket találtam egy ilyet az eBay-en. És van itt még egy dolog, amit az előző részben megtárgyaltunk, hogy itt van egy ilyen dugasz, hogy a régi savas aksinak a kupakjának a helyére megy be, és a savszintet nézi a harmadik cellában, és hogyha valami nem oké, akkor dob egy figyelmeztető lámpát, ami villog egy lámpa a műszerfalon, és nekem ez történik, és ilyen kupakos aksi nincs már sehol, meg nem is biztos, hogy vennék, ha lenne. Úgyhogy találtam az eBay-en, valaki csinál készen ilyen kábelt, én is megcsináltam volna, de úgy voltam, hogy ilyenem nincs itthon,
Ja, ilyen csatlakozom, most abból venni egyet, egy biztosíték van benne, meg egy ellenállás van ide bekötve, és akkor ez megy az akku pozitívra, úgyhogy ezt most bekötöm. Azt meg kell találni, hogy ez honnan jön. Itt. Teljesen plug and play a dolog, mert ezt csak így kihúzom. Nem tudom kihúzni, de így. Ezt meg bedugom. Eltűnt, nagyon jó. Visszakötöm a villogó lámpát, ugye itt kellett volna villogni, de itt volt egy ilyen üres hely, ide ledugtam, hogy ne villogjon, most ezt visszarakom. Úgyhogy hibalámpa megoldódott, de még ki kellett próbálni, hogy jó lett és elmúlt a kopogás, meg minden. Ugye ott volt ez a két karbinál, aminél nem működött ez a vákumos megoldás, az most már jó, úgyhogy abszolút azt vártam, hogy most tökéletes lesz. És hát olyan lett, amilyet most látni fogtok, illetve aki látta a feltöltött videó részletet, az már látta. Tehát ugyanúgy kopogott, hanem jobban. Most már ment, tehát így elindult, így éreztem, hogy így menne, csak így az ember így visszaengedi a gázt, mikor ezt a hangot hallja. Tehát nem tudtam, és nem is akartam túlságosan túlfeszíteni ilyen körülmények között. Úgyhogy az volt, hogy miután a fúvóka, a gyári tű nem állítható, a karbik működnek teljesen jól, az úszószint minden rendben van, úgyhogy biztos a gyújtással van gond, nem lehet más, csak a gyújtás. És ugye amikor összeraktam, nézegettük ezt, hogy ezzel valamikor estek ezzel a GPZ-vel, és a jobb oldalon, ahol a gyújtás van, ott gyújtás jeladója van, úgyhogy van egy ilyen tárcsa, amiből van egy ilyen kis nyúlvány, ami ahogy megy egy tekercs előtt elhalad, és az váltja ki ugye a gyújtást, és azon gondolkodtam, hogy látszott, hogy ez sérült ez az elem, nem nagyon, de látszott, hogy ez így kapott. És mondom, biztos lehet, hogy ez így elfordult, vagy valami van, és akkor így rendeltem egy másikat belőle, és akkor úgy gondoltam, hogy majd így leveszem, fölrakom a másikat, és így tök jó lesz. Na, itt látható egymás mellett a kettő, és én megmondom őszintén, hogy nem tudom. Olyan nagyon szembeötlő különbséget nem látok. Az látni, hogy ez itt meg van sérülve, de hát ez így néz ki. És ugye ennek ez a belépő éle, tehát errefele forog. De hogy ez el van-e fokolódva, jelentősen annyit, hogy ez számítson, ezt én nem tudom megmondani. Úgyhogy onnan fogom megtudni, hogy fölteszem, ezt megnézzük, mi lesz. Ennek ennyi játéka van, az is 1-2 fok. De ennyi a másiknak is volt. Erről nem csináltam videót, de nem lett jó, pontosan ugyanolyan volt, mint előtte, semmi nem változott.
Tehát minden hiába való volt, hiába néztem át a karbit megint, hiába vettem a gyújtáshoz ezt a jeladó tárcsát, újat, semmilyen változást nem hozott, semmi. Úgyhogy kezdett így főni a fejem, hogy most mi a fenét csináljak, mi lehet ez, és kiposztoltam azt a videót, amit ide is feltöltöttem. Kiposztoltam 2 különböző csoportba, és jöttek mindenféle kommentek. Ugye a kommenteknél elég nagy a zaj. Mi a zaj? Az a jel, amiben nincsen hasznos információ, az zaj. És a kommentek nagy része sajnos ilyen, a legnagyobb jó szándék ellenére is, tehát így nem bántani akarok senkit, de egy 100 kommentből 2 olyan van, amire figyelni lehet. És az egyik srác írta egy angol csoportban, hogy ez biztos egy hengerfejtömítés, tehát hogy kifújja hengerfejtömítésnél valahol, és ez az oka. És ezen így elkezdtem gondolkodni, mert először hülyesség, de utána elkezdtem gondolkodni, hogy de igaziból az, hogy ezt a kopogást hidegen jobban csinálja, mint melegen. Hogyha mondjuk megyek egy dugóban, és így lassan megyek így hosszú ideig, és utána kiszabadulok végre és odahúzom, akkor vagy egyáltalán nem csinálja, hidegen meg nagyon. Ugye ez, ahogy bemelegszik, kitágulnak az alkatrészek, és ugye ezek a hézagok lecsökkennek, és jobban tömít. Hidegen meg ugye nagyobbak a hézagok, lazább az egész, és így könnyebben kifújhat. Tehát ennek van értelme ennek a gondolatnak. A másik pedig, hogy általában nekem sötét színű nadrágjaim vannak, és most múlt héten vettem egy ilyen világosabb színűt, és azt láttam, hogy itt a jobb vádlimnál, már kimostam, ahogy megmutatnám, így ilyen fekete pöttyök, így össze volt így prickolva a jobb vádlimnál. És ez honnan jöhet? Honnan jöhet? És hát igen, hát lehet, hogy ez pont a hengerfejtömítéstől jön ez is. És még egy dolog, hogy amikor hosszú állás után teljesen hidegen beindítom, akkor ad egy olyan hangot így az első másodpercben, mintha kipufogónál fújna ki. És én gondolkodtam, mert a kipufogó dobot, ugye ezt még nem cseréltem ki, már azóta vettem újat, de azon van egy luk, és biztos ott jön ki, tehát így nem foglalkoztam vele, de aztán rájöttem, hogy lehet, hogy beindításnál is pont a hengerfejtömítésnél fúj ki. Na úgyhogy az a lényeg, azt találtam ki, hogy lássam, hogy tényleg jön-e ott valami, hogy papírlappal beburkolom a hengert, ahol tudom. És megyek vele egy kört, előidézem ezt a hangot, kifújást, hogyha az, és megnézem a papírlap belsejét, hogy találni-e valamilyen nyomokat. Ja, hát így néz ki. Csak imádkozok, hogy a szél ne tépje le, de sokat nem kell kibírnia, egy menetet, és ennyi, úgyhogy elindulok vele. Egy kis pukkanást lehetett hallani. Na nézzük, imádkozom, hogy ne szedje le a festéket, amivel olyan sokat dolgoztam. Még ha leszedi, akkor a fene megette. Oda nézz. Nem tudom látni-e. Aha. Hát itt nyomja. Itt kinyomja. Tessék. Igaza volt a srácnak. Egy kicsit itt is, de ott jobban. Ugye az van, hogy ezt hidegen kell meghúzni, és ez most meleg, úgyhogy ezt most itt hagyom éjszakára, és holnap visszajövök és meghúzom őket szépen egyesével. Mivel a belső csavarokhoz nem lehet hozzáférni, úgyhogy szedhetem le a gyújtó trafókat.
Nem egy nagy meló. Remélem, hogy ennyi elég. Elég. Először kíváncsi vagyok, hogy tudok-e húzni rajta úgy, hogy nem lazítom meg. Mert ugye azt mondják, hogy a nyomatéknak akkor kell, a kulcsnak akkor kell lekattani, amikor az anya vagy a csavar még mozgásban van, és nincs letapadva. Tehát ha le van tapadva és most így kattan, hoppá! Ezzel már is tudok húzni tök könnyedén. Na nézzük! Várjunk a nyomatékot. 24 Nm-ben határozom meg, és ezen simán tudok húzni. Oda nézz! Figyelj! Egy. Ezen is. 2. Muszáj számolnom, mert különben lehet, hogy kihagyok valamit, vagy ilyesmi. Oda nézz! 3. Hihetetlen. 4. Úgy látszik, hogy összeült a tömítés. 7. 8. 11. 12. Ennyi volt. Mehet vissza minden. Na, kész van. Mehetek vele egy kört. Lehet, hogy gyújtó kábeleket, ahogy megmozgattam. Na hát nem megy minden 4 henger. Mindig azt kell nézni, hogy mihez nyúltam utoljára, mert előtte meg ment mind a 4, most meg nem megy mind a 4, és szerintem a gyújtókábeleket, ahogy a trafókat ugye kiszedtem, szerintem azokat megzavartam, és most azt megnézem, hogy jól állnak-e. Nézzük meg, hogy melyik nem ment, nincs nálam hőmérő, úgyhogy most csak úgy tudom, hogy bevízezek egy ilyen papírt, nem akarom megfogni. Ez meleg, ez is. Ez is, ez nem. Ez semmi. Úgyhogy ez nem ment, az 1-es. Legalább tudom, hogy mi van.
Na hát ennyi volt, végre úgy megy, ahogy ennek mennie kell, így legalábbis nagyjából, hát érzem, hogy van még azért beállítani való, még finom hangolás, meg egyéb ilyen dolgok. Megvan az új kipufogó, azt is föl kell tenni, majd valamikor lesz időm, fölteszem. Most egész jó idő van, a moci megy, úgyhogy hazamegyek. Én nem szoktam így mezitláb, meg ilyesmi motorozni, én túlságosan beöltözni se szoktam, de így se szoktam. Én nem voltam fölkészülve rá, hogy most itt egy nagyobb kört megyek. Úgyhogy hazamegyek, beöltözök, és enyém a nap. Úgyhogy ennyi volt már, sziasztok, találkozunk legközelebb.